Hogy is hívják azt a fene gyereket? Kire gondol? Arra a magyarra, akinél olyan sokan akarnak szülni. És mondja Semmelweis, maga szerint kisfiú lesz, vagy kislány? Sajnálatos, de újabb 3 anya lázasodott benne. Milyen járvány az, ami csak a klinika falain belül tombol? Máshol is szed áldozatokat. De nem annyit, mint nálunk. Én annál a csoda doktornál szeretnék szülni. Semmelweis tanársegi úr mellett fog dolgozni. Bécsben vagy. Jók az éttermek, szépek a lány. Miért nem tudod kicsit jól érezni magad? Semmelweis doktor? Mit akar? Nem eszik, nem alszik. Így csak tönkre teszi magát. Már ha érdekli a véleményem. Nem érdekel. Maga okos lány. Tartsa rajta a szemét Semmelweisen. Ezt hogy érti? Jelentsek róla? Miért van mit? Klinikámon nem tűröm a szerelmi ügyeket. Egy magamfajta tudományos ember számára lehetetlen feladatnak tűnik a szív dolgairól beszélni. A természet így alkotta meg a nőt. Az a dolgunk, hogy szüljünk, ha kell az életünk árán is. És ha mégsem ez a természet rendje? Mit akar elérni? Hogy lássam, mit csinálunk rosszul. Semmit se csinálunk rosszul. És most mi lesz? Tényleg nem érti? Itt életekről van szó!